Köszöntelek benneteket, Ivony Ildikó vagyok, a Matek Otthon blog szerzője. Egyik kedves olvasó kért törtes egyenleteket, és erre készítettem két ilyen egyenletről ezt a kis videót. Az első egyenletben csak a számlálóban szerepel ismeretlen, az ilyet tört együtthatós egyenletnek nevezzük. A valós számok halmazán fogjuk most megoldani ezt az egyenletet. Először meg kell állapítani a közös nevezőt, ez a 8, a 6 és a 3 legkisebb közös többszöröse lesz. És ezzel szorozzuk meg az egyenlet mindkét oldalát, az azokon szereplő tagokat. Most kiírtam részletesen a 24-jel való beszorzásokat, de nagyon sokan ezt fejben elvégzik már az egyszerűsítést, és csak a 3-mal, illetve a 4-jel, illetve a 8-al szoroznak be. 3x3x-ből 3x7-ből 4x1 mínusz x egyenlő 8x5 alakot szoktuk leggyakrabban leírni. Ez ugye az egyszerűsítések utáni alakja már az egyenletnek. Ezután elvégezzük a zárójelekbe való beszorzásokat. 9x-ből 21-ből 4 meg 4x egyenlő 40 az egyenletünk ezek után, a beszorzások után. Össze kell vonni az egynemű kifejezéseket, így 13x-ből 25 egyenlő 40. Mindkét oldalhoz 25-öt adva 13x egyenlő 65, illetve mindkét oldal 13-mal osztva x egyenlő 5 az egyenlet megoldása. Leellenőrizzük a megoldást. Az első számlálóban 3x, azaz 3x5, 15 szerepel, tehát 15-ből 7 8-ad. Ebből kell elvenni 1 mínusz x-et, azaz 1 mínusz x per 6-ot, azaz mínusz 4 per 6-ot, azaz 8 8-adhoz 2 harmadot kell adni, negatív szám elvétele az pozitív szám hozzáadásával egyenlő, így 1 meg 2 harmad egyenlő 5 harmad eredményt kapjuk be helyettesítés után, ami jó is, hiszen 5 harmad szerepelt az eredeti egyenlet jobb oldalán. A másik törtes egyenlet már olyan, ahol a nevezőben is szerepel ismeretlen, ennek az egyenletnek bal oldalán is egy algebrai törtet, jobb oldalán is egy algebrai törtet látunk. Az ilyen egyenleteknek nem esünk neki azonnal, hanem először ki kell szűrni az alaphalmazból, valós számok halmazából azokat a számokat, amelyekre nem értelmezett a tört, az egyenlet, az abban az esetben van, amikor a nevező nulla lenne. Ezért az x nem lehet 2, mert ott az első tört nevezője válna nullává, illetve az x nem lehet 5 a másik tört nevezője miatt. Miután a kikötéseket megtettük, megkeressük a közös nevezőt, ez az x-2x-5 lesz a két nevező szorzata, és ezzel kell végig szorozni az egyenlet mindkét oldalát. A szorzások utáni egyszerűek bal oldalon x-szer x-5, tehát elvégeztük már a x-2-vel való egyszerűsítést. Jobb oldalon a 2 egészet ugye a teljes közös nevezővel meg kell szorozni, és ből x-2-ször x-4 következik. Zárójelek felbontása jön. Bal oldalon x négyzet mínusz 5x lesz a felbontott alak, jobb oldalon először a különbségeket szoroztam össze, ezt látjuk a zárójelekben. Az negatív előjel a kivonás miatt fontos a zárójel használat, nehogy előjelet tévesszünk. Következő lépésben pedig már ezeket a zárójeleket is felbontottam, a két egésszel szoroztam be, illetve a mínusz 1-jel. Ezt látjuk most. Következik az egynemű kifejezések összevonása. Bal oldalon még mindig nincs változás, jobb oldalon egy x négyzet, marad mínusz 8x plusz 12.
2. Mindkét oldalból elveszünk egy x négyzetet, így mínusz 5x egyenlő mínusz 8x plusz 12 lesz az egyenletünk. Mindkét oldalhoz 8x-et adunk, így 3x egyenlő 12, és most mindkét oldalt osztjuk 3-mal, így x egyenlő 4 eredményt kaptunk, és megnyugodhatunk, mert ez nem 2, nem 5, ahogy az egyenlet megoldás elején kiszűrtük. Le is ezt a gyököt, ezt a megoldást, bal oldalba is, jobb oldalba is külön behelyettesítjük az x egyenlő 4-et, bal oldali értéke 2 egész lesz, jobb oldalon 4-ből 4 nullává válik a számláló, de nullában a mínusz 1 ugye megvan nullaszor, és 2 egészből 0 is 2 egész lesz, tehát az egyenlet gyöke megoldása x egyenlő 4. Köszönöm a figyelmet, további jó tanulást kívánok!